Sziasztok! Fú! Ha az ember 2025 elején beül a moziba egy vadi új Emmanuelle filmre, akkor szerintem joggal várhatja, hogy legalább akkora hatású, legalább annyira bátor mozit fog látni, mint a 74-es eredetie. Hát most itt van az Emmanuelle rebootja, nagyon jó színészekkel. És hát, ha ennél lesz rosszabb film még idén, akkor én azt már nem akarom látni. 1974-ben Emmanuelle jött, látott és bekufircolta magát a halhatatlanok közé a nagyvásznon. A film akkoriban valami olyat mutatott a mozis közönségnek, amire nem nagyon volt példa, pont ezért lett egy egész generáció számára meghatározó élmény, még akkor is, ha maga a film egyébként igazából sosem volt jó. Arra viszont éppen jó volt, hogy felnyissa sok ember szemét, hogy kalandozni merjen, hogy próbálja feszegetni a határait, majd ettől be is indult a végtelen pénzcsörgés generátor, és született további 6 mozifilm, sorozatok, tévéfilmek, videójáték és spin-offok, köztük az Emmanuelle in Space, ami úgy hangzik, mintha egy vicc lenne, de nem az. Már csak az Emmanuelle on Ice kellene, de amúgy lehet, hogy az is létezik. Szóval 1974, sőt 1967 óta, amikor kijött az eredeti regény, a címszereplő valamilyen formában mindig velünk volt, de 2024-ben olyan történt vele, amire igazából akár szükség is lehetett volna. Kapott egy rebootot. Hiszen miért is ne ültethetnénk át Emmanuelle szexuális útkeresését és ébredését a modern világ problémái közé, és tulajdonképpen pont ez is történt. Audrey Divan író-rendezőnő visszahozta közénk Emmanuelle-t, aki valóban a jelenkor legnagyobb problémájával küzd. Emmanuelle ugyanis kiégett. Unja a világot, unja a férfiakat, nem okoz neki örömet a szex. Minőségellenőrként dolgozik, de már a minőséget is unja, meg az unalmat is. Emmanuelle éppen Hongkongba tart, hogy izomból leellenőrizzen egy helyi luxusszállodát, ami annyira luxus, hogy vezetőként dolgozik benne Naomi Watts. Emmanuelle feladata az lenne, hogy hibákat találjon és lapátra tegye a vezetőt, de közben valahogy mindig a szex körül kezd forogni minden, meg a szipu körül, ugye? Csak hát ő ugye azt is unja. Mégis csinálja, mert egyszer majd biztos jobb lesz valami mágikus módon. És tessék megkapaszkodni, mert most kezdünk el iszonyatos sebességgel elindulni lefelé a lejtőn. Az új Emmanuelle film igazából nagyon jó témát választott magának. A kiégés, kiüresedés, kiábrándultság és egyéb kivel kezdődő szavak valóban megkeserítik a jelenkor mindennapjait, és úgy tudnak rátelepedni a vállunkra, hogy opciós lehessen a boldogság. Emmanuelle is bágyattan lődörög a luxusban, ahol semmilyen problémának sem kellene megkeserítenie az életét, mégis érzelmek nélküli arccal próbálja túlélni a mindennapokat elég nagy sikerrel. De aztán találkozik egy férfival, a titokzatos Kay-jel, aki felébreszt benne valamit, a Kate persze, bár tulajdonképpen ő is teljesen érzelemmentes arccal éli egyébként nagyon titokzatos mindennapjait. Nincsenek egyedül, ugyanis a szállodában egyetlen kivételtől eltekintve mindenki abszolút robotszerűen van jelen, mindenféle érzelem és sajnos ami még rosszabb, mindenféle értelem nélkül. Az Emmanuelle pedig ezen a ponton kezd el egy igazi horror lenni. Mert a mondani valója tényleg releváns lenne, de ez a film rendezés és írás szempontjából is egy kész rémálom. Ami egyébként nem feltétlenül esik messze a koncepciótól, az új Emmanuelle mozi ugyanis tényleg álomszerű, mintha a címszereplő álmába kukkolnánk bele, ahol fura robotok beszélgetnek egymással néha mindenféle összefüggés nélkül, és próbálnák megfejteni, hogy milyen is embernek lenni. És bevillant. Ez az egész reklámfilmszerű ízvilággal megálmodott lázálom tulajdonképpen egy Terminátor film. És ha úgy nézzük, annak nem is rossz. Egy világban, amelyet a Skynet el akart pusztítani. A terminátorok meghibásodtak. Emberi tulajdonságok kezdték érdekelni őket. Érzelmek, melyeket nem tud kimutatni az arcuk. Nem értik, miért nem élvezik az együttléteket. Nem értik, miért nem tudnak érezni. Vágynak arra, amit az emberek átélhetnek. Vágynak arra, hogy átjárja fémtestüket a forróság. Vágynak arra, hogy beszédközpontjuk újra működjön, ezért ne értelmetlen mondatokat vágjanak egymás fémfejéhez. De a vágy erősebb, mint a dialógusok. Sokkal erősebb. Terminátor. Forró szövet fémvázon. És ez az egyetlen olyan magyarázat, ami jóvá teheti ezt a filmet. Valamennyire. Az Emmanuelle szörnyű dialógusokkal, teljesen steril képekkel és a legtöbbször nem túlságosan szexi, erotikus jelenetekkel igyekszik rebootolni egy legendás, ám igazából filmnek nem túl izmos klasszikus, de pont olyan lesz, mint a címszereplője. Borzasztóan unott. És igen, valóban az akar lenni, de rosszul csinálja. A hangulatnak, a füllettségnek, a háttérben húzódó vágynak, a képeknek és a színészi játékoknak is vinnie kellene magával, de valójában már percek után ledob magáról, és nem marad semmi, csak a vegytiszta unalom és néha a szekunder szégyen. Mert azok a dialógusok az év legrosszabbjai.
És tudom, még csak február van. Az Emmanuelle rebootja egy olyan kamatty, ami minden pillanatában igyekszik teljesen értelmetlen módon művészi pózba vágni magát, de közben elfelejti, hogy mindkét félnek élveznie kellene az aktust. Aztán az egyikük elalszik, majd horkolni kezd. Márha a robotok horkolnak. Tényleg horkolnak egyáltalán a Terminátorok? Nincs erről valami film? Terminátor, a vágy horkolása. Mondjuk én ezt is megnézném. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel. Köszi!